Van egy ötletem. Hoppá! Majdnem! Majdnem! Kb. Mennyi idő megcsolsz? Kb. mennyi idő? Hány óra? Egy óra, nem? Egy 3-4 óra. Mennyi időt videózunk? Mit tudom én? Per. Kál. Kati. Ez hülye. Akkor mindjárt széjjel lövöm a kocsit. Ne! Hogy a... Kiugadt a kerék és be kell vontatni, megcsinálni. I see all eyes for Venus, Venus in the light. In with the star gave all day. Mindjárt fizetek 10 milliót. Mondjuk, hogy... Mi volt az a bűn? Ez mit csináltak, csicska? Mindjárt kimegyek, azt lelövöm! Büdös nyomoré! Mit kutatott a izé? Fölnyitja ott? A kurva any! Szétlő lett a szanyis ki! Végig gondoltam és nem akarok bannolva lenni. Hé, te ott, montasd be a kocsimat! Én lelövöm, bazd meg. Ne. Ott van! Hol van? Hol van? Hol van? Hátamról? Hol a hátadról? Mindjárt háton váglak! Hátad legyen! Hova szálltam be? Ezen betolakodik elénk ez a csicska. Hát mindjárt szétlövök itt mindenkit, hallod? Én szerintem elmegyek és visszajövök, mert ezt nem bírom. Sziasztok! Ez egy rage game. Takarodj innen, hülye lada! Pali, mit csinálsz? Nem vagy hajlandó arrébb. Amúgy tök jó, hogy így itt állom már így egy 20 perc és nem ment semmit előrébb a sor. Hoppá. Amúgy kajak, de le van engedve a soromból, miért nem mennek? Mert ezt De nézzük az RP-nket. Maradni kuszba. Eneni. Ja, Cortez. Hello, sziasztok! Én elmentem. Bazza! És az is! Nincs elindítva a motor! Ha csapcsás meg, nem! Nem, megmondtam, hogy el is lett. Mindegy van koltúban, szétlövök mindenki szarát. Ott is ment egy jelenés a motoron. Ízélem, mert idegesít. Anyád, te szartam. Felre. Hát még él! Most így képzeld volt. Itt így belemenni valakibe. Belebasznám a vízbe. Mögöttünk jön, nézd! Itt
Te a kis agyonlőnek, te büdös csicska! A rendvirám teljes tűzvetség lezárt. Mi van? Nincsenek még itt, nyugi. Ne menjen! El sem A indultam. cuccokat vegyük ki belőle! Gyere gyorsan. De nem, milyen cucc van benne? Hát Mi, a virág, Darknak meg mit kétszer. tudom én mi? Kiveszik? Nem veszik ki. Miért vennék ki? Hát én navos voltam 4 hónapig több. Jó, ez nagy lesz. Ez nagyon nagy lesz. Haladj. Jó. Nem igazi bombariadó, hogy Hát nincs. úgy tűnik, hogy most az lesz. Akkor most leerpézelt, hogy összeraksz egy bombát, vagy mi? Elvileg már kész, és élesítve is van. Akkor annyit csinálunk. Az Ö, lesz. van A rádiótok? kocsi maga a bomba. Bedobjuk rádiótok? a tanksapkába izét. Tanksapkába! Halad, Hát az menjünk a ott volt. 8-as frekvencia rádióba, gyertek! Milyen 8-as? Írjunk be egy születési dátumot, ez könnyebb. De egyébként is kell utána reconnect. Szóval Nem inkább. kell rakonek. Nem kell. Nem kell. Nem. Nem. Pedig kellett. Na, Mikor milyen most rádió? voltam? Merre vagy Spidot? Per, Tuner, Radio, nem 69. tudom. Legyen 69, Arra 69, tuti. 69, 65, 51. 69, 69. Jó. Kajak jó. Triton, beírtad? 69, 69, 65, 51. Még már innen. Na Triton? Szegény Spygot, nem tudom, hogy ő az. Mi? Ja, nem tudta, hogy ő. Ja! Tehát másik versenypályához mennek, kicsit másik mondjuk. A srác ott csinálja ott a cuccost. Az mindjárt megjelenik mindenki. Rendőrség elé gyertek. Mert... Oda viszem. Ez mit csinál? De ne oda vidd, akkor... Versenypályához gyere, itt a gyerek pont csinál ezt a timeslap-et, hogy mi a szar. Gyere vissza. User joined your channel. Akkor most Amúgy nem írtak még vissza. Torzított hangon, de ő is jó volt. Rossz célpont, de ő is jó volt. Istenem. Hát, hogy van. De egyben úgy golfölt. Smoky RP közben egy robbanás. Puff! Enemy! Bemutatkozott az Enemy. Amúgy, ez nagyon gáz volt. Beszartál? User joined your channel. Sziasztok! Szia! Szia! Neki milyen kedves itt, jó? Ki az, mi az? Maga lesz a következő. Bombariadó van, azonnal hagyják el a szerelőttel. Szerelőttel területét, ez nem gyakorlat. Még hogy nem oda mentem szerelni. Figyelj, bombariadó, mindenki egy térő. Hallod, már RBS-ezik le. Kint van minden tech. Gyertek, eles. Mindenki jön Szerelőttel. SF-be, hülye vagy? Gyorsan kell Most- szerelni. Menjünk a Hát faszomba. beszorok. Most... Gyert Itt a kocsi! már! Kajak! Grafira vigyázz. RP. Ja, hát mennénk, de most Triton azt mondja, hogy nagyon sietni fog, de már késő. Mit Mindegy, késő? akkor- Menj be, menj be. Odaérek Van a más. gyorsan, figyelj. Szökjünk már be. Hozom a még helikoptert. nem tudok, várja már! Hallod? Le van zárva a bejárat, látod? 5 kocsi van bent, és most küldenek ki mindenkit.
Ott egy lebegő motor. Az meg ott lövöldözik, de ki... Helikopter! Nem. Azt kért! Megkaptuk a helikoptert! Nem, még nem. Kértél egy helikoptert? Igen. Azt mondja, hogy 6 millió meg egy helikopter. 10 millió. És egy szabadunk, vagy 10 milliót. 10 Úristen! millió. De valamiben beleakadt a helikopter. De ne álljatok már körbe engem! És tényleg megy a videó? Igen. Nem tudom, de menjen, mert nagyon durva. Allavat. És ilyenkor kell mindenkit kilőni Stalkerre messzül, de tudja, hogy figyel. Itt Ég az egyik valahoz. ellen is előttem. Itt a helikopter. Hol? Felettünk, Parkoló. beleakadt valamibe. De itt van mellettünk, mögöttünk. Nézd Ja, már, de... ott van. De akkor mi akad? Valami akad. Másik? Nem, másik van itt fölöttünk szerintem, de nagyon... Ott. Ott van, ott bugol az Itt OMS. egy hallod? Itt egy heli lát. Az OMS-es. OMS-es be van bugolva, meg ott van egy fekete helikopter, ahol zuhan a izé. Meghalt a mellette lévő csávó, nézd. Menjünk, hagyjuk el azt a rőtelep területét. Mondd neki, hogy hozza a... Mi van? Hova vigyék a helikoptert? A helin mikor érkezik? És a pénzem. Valahol le kéne szállítani a helikoptert, de hova? Mondom, hogy az emberem be fog szállni a helikopterbe, és el fogja hagyni a területet. Hozzák a helikoptert ide a parkolóhoz. Vagy nem tudom. Távozzon, távozz. Ki én? Menj, igen, hát ez a területen vagy benne. Ja, most már nem vagyok a területen. Mindenki ott áll, én is. Menj ott állok. hátra, küldeném ezt a szart. Bekancsolódott a kerék. Kancsolódott a kerék. Mondtam, hogy az emberem viszi a helikoptert és a pénzt is. Ha meglövik, akkor robban. Menj hátra megint. És a bomba. Tordított hangban. Itt egy Ott a heli! Várj, De ez Zito, menj kérdés. már hátra! Ez Majd az tédés. Csöcs. Itt is Ferrari. Hol van izé? Helikopter? De az pédés, ez pédés. Hát aztán... PD-s hajó volt itt. Még írok. Ez kurva jó. Nagyon nagy. Hogy mit össze tudok hozni? Hát nem, az én viszem vására a bőrömet. Első az Egyébként szuper. Tehát, hogyha pénzt tényleg kapunk, abból kapok én nem keveset, legalább a felét. Na kap. De hogy is nem. Én kapok. Majd mondjad, hogy adásvételizza rám a helikopter, de? Dehogy. Nem, a kulcsait kérem. Be van indítva, azt elmész vele. Most a zenénéssel beszélsz, nem? Igen. Aha. Ennyi Három embert egy... elérések. Mert itt hallom a izé. Ahogy beszélsz vele. Ennyi Várj, embert nyávog a egy- macska. Azt a katonai gépet ott akarjuk, azt a kis kotikát ott. Velük mindegy. Akkor siessen. De értettem uram, 2 perces idejére kaptam, mondtam neki, hogy jó fiú, halkakat szalaj. De hova szálljon le? Ez az autópálya tetejére. De le tudsz szállni. És velem mi legyen? Dögölj meg. Kösz! Múltkor én döglöttem meg, jó, hát én nem. Én tudottam meg még akkor is. Meg a kocsim fontosabb. Kibondoltak itt egy gyereket! OC Igen. minősítés. A... Szálljon le oda a parkolóba, a BMS-nek a parkolójába. Az is leszállt oda, az a másik, meg az OMS is leszállt az út közepére, szóval tök mindegy. Rico, Triton, csatlakozol vagy a rádióra? Persze. Ja, megkérdezem, mi történik ott, nem láttuk el odáig. Én megmondtam, hogy igen. De előtte megkérdezem, mi történik ott. Itt ízel a gyerek, hogy hallod? Spaghetti itt ízel a gyerek, hogy szép bombarja. Ez izé Balázs. Nokedli fejével. Mi történik ott? Minden szép.
Lassan letelik a 2 perc. Hoppá, mi történt? Kicsit beakadtak a dolgok. Írtam, hogy lassan letelik a 2 perc. Fölment az FPS, és akkor most már. Katonák azok mit csinálnak, azok ott állnak, azt ennyi. Tudom uram, sietünk, ahogy csak tudunk. Azt épp én is láttam szerencsére. Most legalább nem lő ki minket az enemy. Igen, Vagyis- megint engem lőnek ki. Itt a heli. Nem, száll fel az egyik. Amúgy egyszerűen kilőnék a te fejedet, és akkor hatástalanítanák egy bombát, így ilyen bombaszakértővel, aztán kész. Mert bizony felrobban a bomba. Azon gondolkodok, hogy Ott a, ja nem, az olyan. akar, most, hogy valahogy, hogy írjam a izének, Mit? komának, hogy lelövik az emberemet, azon van egy, ami méri a Érzékelő. szívdobagását, vagy hogy éle, és hogyha meghal, akkor Méri a Azonnal felrobban. Méri a Pulzusát. pulzusát, és ha nincsen pulzusa az emberünknek, Azonnal akkor felrobban. felrobban. A szívének a dabagása. Itt egy pénzszállító autó, ha beszarsz. Én miért ugrottam ide be? Az hol ezredes? De minek ide egy pénzszállító? Abba hozták a 10 milliót? annyit elmondanék az emberemnek. Ha abba hozták a 10 milliót, én amúgy vágott, ha elmegyünk innen, a helikopterök követni fognak, vagy valami. Kövesdenek, nagyon nagy lesz. De elmész a izére, a Chiliárdra. Igen. Aztán felvesznek titeket, oké? Nehogy menjek a Chiliárdra. Valahova megyek, ahol le tudok szállni. Mit? Mit? Mi hallod? Csak én láttam, hogy a T csajnál betű. 4 van. Csak én láttam, hogy a csajnál 4 van. Mi van akkor? Rendőr... Hát te mi vagy? Nem fiálva. Oké, Hát ez itt a meg mi van? honvédség helikoptere lesz. Vagy a navé. Esebből. Értettem uram, nem tervezünk Hoppá. semmit sem. A helikopter Számférő felől érkezik. Bombariadó. Azt mondja, gyerek, mi van itt? Ha van a bombariadó. Hát ez mi volt ez a fény? Tök nyugodtan, csak egy bombari. De én ezt a kérdést el tudom mindenkit. Ja, csókolom. Szia! Amúgy én tudom olvasni, amit a telefonban mond. Ja jó. Az enyémet meg nem. Azt meg én mondom. Írtam meg kitorzított hangom, hogy rendben figyelem. Alkocaj. Mondta, hogy SF felől érkezik a helikopter. Eladjuk azt a helikoptert. Nem, azzal azt kéne, hogy elmegyünk, és ha be lenne rakva lőszeresen fészül, elmegyünk érte. De mi volt ez a lövés? Lőttek? Mit lőnek? Tudja, engem kilőnének. Bazd meg, vagy engem. Nem. Akkor felrobban a bomba, felrobbant mondtam. a bomba. Hallod, ennyi volt a mesterlövészeknek amúgy. De téged lőnek. Szerintem Mi? be van célozva a fejem. De, téged lőnek. Téged lő a katona a tetőről. Sniperrel. Ott megint lőnek, én húzok innen lövhatom. Melyik tetőre? Mi van akkor, ha húz a... Látom, hogy egy tetőn figyelnek engem. De nem az meglőtt téged. Engem nem. Fejbe lőtt téged. De melyik tetőről? Akkor ott van Itt felül. balról. Azon a parkolós hülyeségen. Mit tudom én, mi a neve annak. Amit... A feldolgozott kő? Azt igen, elesbe. Azt itt. Ja, Aha. ott látom. Megint céloz. Át tud lőni szerinted a kerítést? Fejbe lőtt! Az szép. Epic. Boom!